Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Egy olyan adás jön, amire ráírhattuk volna azt, hogy visszatérők, de valahol majd mégsem, hiszen mindkét autóval, vagy ilyen autókkal már mentünk, de hát azért mindegyikben lesz egy kis turpisság. Ugye látjátok, hogy van velünk egy Tesla Model 3, és van velünk egy i8-as BMW, amin lesz egy kis tuning, majd ezt a fiúk elmondják. Azzal fogunk egyébként kezdeni. Nem tudom, ki van belőle jobban felkészülve. Csabi, talán Csabi. Igen, mesélj! Igen. Ez egy i8 Roadster, ugye pont ilyen színű, pont ilyen autó volt már itt. Akkor vigyük vissza. Amiben ez több a szériánál, hogy ezen van egy AC Schnitzer tuning csomag, de ez nem a hajtásláncot érinti, hanem a futóművet. Tehát le van ültetve az autó, mint az látható is rajta. Azt hiszem 25 mm-rel van lejjebb a szériánál, valamint normális méretű kerekek kerültek az autó alá. Ezt mondja, hogy hát figyelj, a gyári az olyan kis pilickának tűnik, most ezen olyan van, minthogyha egy rendes sportmodell lenne, tehát elől is, hátul is sokkal szélesebb gumik vannak rajta. Elől azt hiszem 2,45, hátul 2,85-ös gumik vannak rajta. A hajtás az ugyanaz, tehát nincs a motor meg semmi se tuningolva, de ugye arról beszéltünk, hogy itt úgyis a futómű számít, úgyhogy meg tudjuk nézni, hogy a szériához képest, ami még színben is ugyanez volt, meg felszereltségben is szerintem mit tud. Jani, így, hogy ismered a változásokat, mennyivel jobb időt, vagy lehet-e ilyet tippelni egyáltalán, hogy mit vársz? Hát nehéz, bár ugye az AC Schnitzer azért általában garancia arra, hogy jobb lesz az autó, nem rosszabb. Van még egy-két ilyen cég, de alapvetően tényleg szerintem a legnagyobb baj az volt a széria változattal, hogy ugye az ilyen ekogumikon van, meg ugye az arra volt kihegyezve, hogy minél kisebb ilyen VLTP vagy NEDC vagy milyen szabványfogyasztást tudjon. Ugye itt meg láthatóan arra mentek rá, hogy a kinézetéhez illő tapadás is legyen. Tehát, hogy én amikor mentünk, arra emlékszem tényleg az egész menésből, hogy azt hiányoltam, hogy forduljon. Mert eleje volt ahhoz, hogy menjen egyenes vonalba. Ugye tök sokat besegít az elektromos hajtás, úgyhogy most reméljük ez is meg lesz. Nekem csak egy emlékem van, amikor tesztautó volt, hogy annyira össze-vissza hajtott elől-hátul, hogy forogtunk esőbe vele valahol a Rózsadombon. Igen, az olyan volt, mint a... De nem én vezettem. Igen. Ő volt. Igen, mert néha elfelejt, hogy elől belehajtson az elektromos rész, és akkor hirtelen csak a hátulja hajtott, és úgy meglepett. Engem is. Igen. Játsszuk le, hogy ki kezd a BMW-vel. János, döntés. Megyek én. Jó. Csak hogy a nyomás rajtad legyen 48-271. Hát az sima. Az sima ügy. Sima liba. Hát csak egy jó 6 hengeres kéne vele. Nem eszeveszett a hangja. Továbbra sem. Szépen megcsúszásmentesen teszi a dolgát. Műanyagmentes Július. Elment, tudta, hogy Elment. hol a helye. Kicsit túl lassú a sikán, bár egyébként Jánossal nézegettem, hogy ez a 2,5 centi ültetés. Az alacsony. Az egy picit alacsony, és lent azért még spoiler is van. Igen. Tehát azért Észre kell. gondolom a rázóköveknek annyira nem örülne. Ez elég hamar tudja a gázt adni neki. Egyáltalán nem tudok ítélni. Nekem nem tűnik 48-as időnek egyébként őszintén szóval, amit ment. De már nem merek mondani én már semmit sem. Ráadásul 48-271, tehát még a 48-nak is az eleje. Azért az nem rossz szám.
Azt tetszik, hogy egyáltalán nem dülöngél, tehát a futómű az akkorát változott, igen. Oda van szögelve. Oda. Esőidő 48,561, összidő 1 perc 31,205. Hát igen, 10 hely, 14 hely. Igen. 3 tized. De érdekes. Kezdek szinte biztos lenni benne, hogy a meleg mások. Ez megint jó felvétel lesz. Tessék vigyázni, Jani bátyám, mert öv. Hagyja itt van nyugodtan. 3 tizeddel lassabb a kör, szinte ezredre pontosan, mint az alapváltozattal. 48.561. Milyen volt a kör? Mi azt láttuk, hogy a futómű az beton, tehát az nem dől sehova. Igen, de hogy igazából a AC Schnitzernek szerintem a hajtáslánchoz is érdemes volna hozzányúlnia. Hogy ez össze-vissza váltott mindenhova. Elrajtoltam, és tök hamar felváltogatott, úgyhogy sportban volt, meg minden. És ugye én még vártam volna, hogy majd én váltok én erő, ilyen 4004 váltogatott felfele. És utána minden kanyarban azzal küzdöttem, hogy odaértem, valahogy visszaváltok, mert nem csinálja meg, és akkor utána a kigyorsításnál megint hamarabb felvált. Tehát, hogy ilyen, én nem tudom, meleg van neki, vagy... Tehát amit tud, szerintem az nem autóztak itt, sose pörgött fel a motor igazán úgy nagyon. Tehát, hogy így... Akkor lehet, hogy ezért nem hallottam a hangját, mert ugye mondtam neked, hogy nem nagyon van hangja. Ez nem olyan, mint a Suzuki Cappuccino volt, ami 9000 Igen. Hát ez szerintem a 4005-nél szerintem magától elváltogatott, és nem tudok vele mit csinálni. Tehát nyomom a gázt, és egyszer csak belevált. Úgyhogy nagyon furcsa volt. Meg úgy volt itt is, hogy eltorta az orrát, aztán ugye utána meg hirtelen átvált a túlkormányzat, tehát továbbra is azt gondolom, hogy ez itt ezeknek a BMW plug-in hibrideknek a hajtásrendszer az nem egészen átgondolt, nagyon furcsán viselkedik. Csabi, nézzük, hát ha tudsz valamit még azért javítani a dolgon. És ott még minden mellé ugrál, mint az őrült. 14 hely, képzeld el, ez a 3 tized. Kemény. A legfájdalmasabb benne a Stelvio QV, tehát hogy még SUV-ból is van olyan, ami ennél bőven gyorsabb. Így, hogy nem is sose adja le a max teljesítményét. Hát igen. Én nem tudom, miért váltogat föl. Közvetlenül az automata váltós Megane RS előtt van, a 2018-as. 10 millióért. Az. Ez 50. Ez 50. Azt hiszem 51 volt a nyitóára. Tényleg, és hát ezen még van némi okosság. Hát egyen hangosabb, mint nálad. De neki is most felváltotta a harmadikat, ami szerintem nem kell. Nem lenne szükséges. Nem éreztem benne azt a most olyan sportkocsival megyek körbe, hogy úristen. Pont azt beszélgettük Csabiban egyébként a köröd alatt, hogy a formavilág nagyon sportautós, meg nagyon eltalált, de hogy a hajtáslánc az nagyon messze van. Most is felváltott, ha elhalt. Igen. Most váltott vissza. Igen. Ott is el. Hopp. Ott neked is felváltott, mert hallottam, hogy még utána rárugtál a gázra kigyorsításon. Igen, furcsa volt az egész, nagyon furcsa. Nem lehet, hogy túl kemény már a futómű? Mert én azt láttam, hogy nulla dülöngélés van. Igen, csak hogy a tök sima részeken is, kanyarra íven is furcsán mozog ez a... Mikor ortolósban, mikor hogy megy át túlkormányzottá. Mondjuk a sose segít, mikor felvált, hogy nyomod a gázt, hogy eldönt, hogy akkor mégis csak vissza kéne, és akkor ugye rárug egyet. Igen. Hát nem érzem, hogy ez gyorsabb tudna lenni, de
Hallgassuk meg! Első idő 48,212, összidő 1 perc 30,850. Szükség volt erre a javulásra, mert így 6 századdal gyorsabb, mint az alapverzió. Ja, sokat számít. 2.12 van, egy 135 i BMW 231-be, és a Spider az meg 271. 130 i, vagy 135 i? 135 i. Aztán... Két körön pedig Porsche Boxster és Cayman S. Porsche Boxster? Aha, Az a Boxster? az. Az jó! Az. Ő rajta se látom a kitörő örömöt. Nagyon jó volt, ugye? Hát egyszer meglepett, de akkor eléggé. Fogadjunk, hogy egy olyannál, hogy visszaléptél a gázra és elcsúszott, nem? Nem, szerintem itt Nem, itt a sikán ráfékezésnél. Akkor értem, odafékeztem, ugye felment a jobb rázóra, és attól az egész balra arrébb ugrott. Új. És akkor hoppá. Nem szeretném ölbe azt a 3 gumibálát. Aztán elfértünk, de igen, furcsa volt. Tényleg visszalépsz a gázra, akkor az elejét elkezdi húzni, Igen. csak nincs hátulja. Tehát értem ezzel alatt, hogy hátul várnád, hogy jó, akkor az eleje húzza, nagyon jó, akkor kéne hátulról is, hogy legyen nyomaték, de Olyankor néha azt csinálja, hogy ha ugye előtte felváltott, akkor visszavált, akkor hirtelen van hátul, és akkor eldobja. igen, szóval, hogy nincs harmóniában sajnos, ez nem változott. A tapadás szerintem több lett, mint a Hát ehhez képest mennyi? szériában volt. 600-at sikerült. Hát végül is 3 tizedet hoztál a Jani idején, és így 6 századdal sikerült megverni az alapnak Na, mondom, az hogy idejét. Ugye, hogy te megmondtad. Nem, hát lehet, hogy a pályaviszonyok se annyira ideálisak, én nem tudom, De szerintem azért... a széria nem csinálta ezt, hogy ennyire bután váltogatott. Nem? Hogy annyira De a rég váltója volt. az ugyanaz, az nem jó. Tudom, csak hogy most is hallottam, hogy neked is felváltotta az igen, egyenesbe a hiába harmadikat. húztam manuálisba, ő csinálja, amit szeretne, ez furcsa, ez azért nem jellemző. Egy szoftversütést ráfér. Igen. Szerintem pillanatokon belül ki fog derülni, milyen a pálya, mert amikor átlépünk a másik autóra, arról nagyon nem olyan régről vannak nagyon fix felvételeink. Jó. Megnézzük, összehasonlítjuk, már is következik a Model 3. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Nos tehát, újra Model 3, de ez már nem ugyanazt tudja, hiszen már valamivel nagyobb okosság van benne, tehát úgy hoztuk vissza, hogy azért legyen értelme. Hát meg ez nem a H. András hozta, tehát emiatt is sokkal jobban fogjátok szeretni. Ja, tényleg, és itt a kommentelőknek köszönjük, hogy ha bármilyen villanytermék van, akkor úgy van, hogy már a promóra írják, hogy csak a H. András ne. Nincs. Figyelj, igen, na mindegy, ezt egy kedves nézőnk hozta, most már másodszor, de elsőre megyünk vele, mert múltkor még csak barátkozott a gondolattal. Szerintem, ahogy beszéltem, Múltkor idejött, megijedt. Igen, elment, és azt mondta, jó, elég bátor hozzá. Igen, ez is egy performance kivitel, viszont ez már a legújabb Track Mode 2 is rajta van, illetve ez még erősebb 50 lóerővel a legújabb szoftver által, meg lehet állítani, tök vicces, mint a számítógépen a hajtás láncot olyan szempontból, hogy hány százalékot hajtson elől, hány százalékot hátul, lehet így húzogatni a kijelzőn, nagyon érdekes. Azt nem értem egyébként, hogy mivel ezek elektromos rendszerek, tök logikus lenne bármelyik autóban, hiszen tényleg az van, hogy Igen. Ezt máshol is meg lehetne csinálni. Igen, ez nem egy Igen, hozzátéve, hogy kapcsolat. persze 100% elő vagy 100% hátul, azt nyilván nem lehet, Persze. mert nem tud teljesen áthajtani, de mindegy, azért alapvetően szoftveresen lehet állítgatni. Ami még nem széria rajta, például a kerekek, ugye ez egy ilyen ultra könnyű alufelmi van rajta, tehát még azzal is inkább a menden dinamikát segíti elő. Mert eddig nem ment eléggé. Vadi új gumik, elvileg ugye megtudtuk a tulajtól, hogy ez már nem csak 3-6 alatt gyorsul 100-ra, hanem így a Track Mode 2 miatt, meg a plusz 50 lóerő miatt ez már 3-1 alatt gyorsul 100-ra állítólag, úgyhogy
Úgyhogy itt már El fogjátok érni a 100-at az első turbójuk abba se volt, de itt most már Meg itt azért ugrik a gáz. Váltás szoftverrel nem lesz gond. Igen. Ja, tényleg. Na hát játszátok le, urak, és akkor nagyon kíváncsi vagyok az időeredményre, hogy mit lehet kihozni. Megpróbálom. Csabi, egy kör melegítés, aztán andiamo. Hang nélkül, de hogy megállt? Igen. Jézus Isten! És nem mozdul meg a hátulja, hála jó Istennek, tehát akkor már elég jó ott egy kicsit. Egész jó melegnek tűnik a kerék. És akkor benyúlom a teljes kezembe a szemembe. Hopp, hopp, hopp. Ott történik a nagy csoda. Az valami elképesztő. Hát meg a sikánsebesség is, te jó Isten! És milyen a futómű, hogy nem pattan el? Tehát ott csúszik. Egy picit csúszik. Aha. Itt is csúszik. Aha. Szerintem úgy állította be a hajtást. Nem, mert kanyar bejáratokon csúszik. Szerintem egy kicsit így be. Egyszer megúsztad. Én se szeretem nézni. De ott egy kicsit jobban ráment a sikerre. Igen, arról a barosról nem szabad lecsúszni. Hát ott kanyar Itt meg megérik. Igen. De egyenletesebben tűnik nekem a kigyorsítás, mint az eredetinél, mert abban ugye mászkált, hol elő, hol hátul. Igen. Tehát ott a kigyorsításon nagy volt a harc, itt meg olyan egyenletesebben jön ki a kanyarból. Első idő 46 392. 7 tized. Idő 1,28 202. És a 3 az akkor a R8 V10 meg a És 28-2 lett a két kör, a 29-6-ból. Hát ott meg már 1,4 két körön. Gyakorlatilag kétszer 7 tized. Kétszer 7 tized. Akkor nem mondhatjuk azt, hogy rossz a pálya. M2 Competition, Trophy R, ezekkel van ezredben, de hát az R8 V10 Spydert az első idejét azt megveri. Meg RS5-öt, Cayman GT4-et, S63 AMG kupét, és még sorolhatnám reggelig. A kis intermezzo ellenére nagyon szép kört mentél, 46 392, tehát 7 tizeddel sikerült gyorsabbat menni, és a második köröd is 7 tizeddel volt gyorsabb, úgyhogy két körön meg 1,4-jel gyorsabb, mint az alapverzió, mondjuk Aha. így. Úgyhogy nem mondhatjuk azt, hogy rossz a pálya, mert azért ez egy csodás eredmény. Kicsit a melegítőkörön állítottam a hajtáson, de egyébként tök jó, mert érződik, 10%-ot raktam oda az előre elképzelthez képest, hogy hol hajtson, és éreztem a különbséget. Nem volt nagyon könnyű, az az igazság, tehát nem viselkedett teljesen harmonikusan az autó. Néha úgy érződik, hogy hiába van kikapcsolva, vagy track módba, azért úgy bele-bele dolgozgat a stabilizáló elektronika, de ennek ellenére azért finoman sodródik, és kanyarbejáraton is tudod a hátulját mozgatni. Ha úgy állítod, akkor a hátulja csúszik a kigyorsításon, ha úgy, akkor az elejét húzza, tehát hogy lehet konfigurálni, de igazán gyorsan azért nem nagyon könnyű vele menni, csak egyenes vonalba, hát akkor gáz, aztán megy. Tehát a rajta például semmi gondom nem volt. Letaposod aztán? Igen, csak úgy elindul, hogy észnél kell lenni, hogy hol fékezel. Úgyhogy beteg, nagyon beteg. Én azt láttam különbségnek, és mondtam a Janinak is, hogy míg a H. András félével ezen a kigyorsításon hol az eleje, hol a hátulja ment és tornáztál, ez sokkal szebben jött ki belőle, olyan egységesebben. Hát én most többet raktam hátra. Ugye ezzel, hogy már lehet konfigurálni, én nagyobb hajtást adtam hátra, hogy inkább jobban forduljon a hátulja gázzal,
és ez viszont kiszámíthatóvá teszi. Mert előtte meg kevesebb volt, és akkor úgy esetlegesebb volt. Így viszont igaz, hogy picit mozog a hátulja kijáraton, de viszont arra tud számolni. Jani, menjél te is nyugodtan, akkor állítsd be magadnak, menj egy melegítőt, és akkor utána lássuk, mit tudunk. De hogy azért alapvetően ez egy eléggé komoly idő, a 46.3. Tulaj elégedett? Jó. Tehát csak így kíváncsiságból kérdeztem. Becsukta a szemét, ahol én Igen? szoktam. Nem volt izgalom, teljesen oké volt. Egyébként az az érdekes ezzel az állítható hajtással, hogy ha valaki inkább első kerékhajtás párti, vagy viselkedés párti, akkor azt tudja úgy rakni. Ha valaki azt szereti, hogy a hátulja mozogjon, azt tudja úgy állítani. Tehát ez egy nagyon innovatív dolog szerintem. És tényleg, hogy már ezt is lehet, ez tök érdekes. Eddig ilyet még nem láttunk autóba. Nagyon. De egyébként a Model 3 nekem sokkal jobban tetszik, mint a Model S, az annyira nagy, meg Nyilván azon érződik, hogy egy picit idősebb is, az az igazság. Ez sokkal agilisabb. Hát meg azért vagyok csöndben, meg nem tudok mit mondani, mert ez bődületes idő. Tehát már 47.0 is az volt, de Beteg, ahogy megy. De azért 46.3-at menni. Nagyon. Tehát emlékszel, amikor ezt hozta a H. András, akkor az volt, hogy M3 verő, meg M4 verő. Igen. Csak most már R8-at is megfogunk vele. Igen. Meg M5-öket, meg még oly sok minden más. Tehát igen. Ez a további 7 tized, ez nagyon sokat számított. Én az elején szkeptikus voltam, hogy fogja az M3-as, de most már értem. Hát majd az új M3 az összkerékkel kíváncsi vagyok. Igen. De nem lesz könnyű dolga, az az igazság, mert ez az autó, ahogy megy, Csak ahogy elindul. Franco rendesen fékezni kell az első kanyarhoz, már a sima jobb. És nagyon szépen húzza a kis hátulját. Igen, tehát a balansza egyébként nagyon jó az autónak, azt kell, hogy mondjam. Itt az irányváltásokban is tök jó. Nem az, hogy elcsúszik az eleje, nem az, hogy nagyon a hátulja. Azt hiszem, hogy nagyon tudtál játszani vele itt az utolsó előtti kanyarban. Mind a kétszer elúsztattad, és láttam, hogy nem véletlenül, hanem akartad, de kiszámíthatóan az szépen lehet. És azért mondom, hogy vezetési élményben, de ezt már a H. András, ez sok. Egy kicsit sok lett, igen. János úgy behajította, mint az állat. Megvan. Megvan. Jó, volt vele feladat. Nem véletlenül voltunk csöndbe. Magára húzta a kormányt, vegyük úgy. Azért mondtam, hogy igazán gyorsan menni vele azért munkás. Jó, mondjuk azért valljuk be, hogy 46 elején menni, azt szerintem már mindennel munkás. Na, ez volt a jó csúszás. Imádom, hogy a villanyautó festi a kerekét a talajra. Félek, hogy nem vert meg. Nem tudom, már mindegy is, de ez komoly. Első idő 47,243, összidő 1 perc 29 minut. Nem, magasan az te vagy a nagyon jobb. csúszkálós volt neki Igen, akkor. igen. Nem, az, hogy ő rángatja, az szerintem sok. Az sok. Igen. Ahhoz szerintem nagyon sok kanyarba a hátulja nagyon sokkal többet ment be, mint ahogy itt is láttuk. Meghallgatjuk Jani bácsi meséit az új kör kezdetéről. Az új kor kezdetéről. Igen. Oké, maradhat, jó lesz. Elfogadjuk. Most már lemehet róla a teher. Annyira dilemmában vagyok, hogy mennyire tetszik, vagy mennyire nem. Elképesztő. Nekem ahogy mentek vele egyre többször, egyre jobban. Jani bátyám, hát a tulaj az lábon kiordott infarktus, de mi is. Pedig ő nem nézte. Azzal, hogy mi csöndben voltunk, azzal érezte, hogy valami nem stimmel. Milyen volt az új kör? Nagyon jó. Volt benne kis kaland, de igazából ott a legvége volt a túl kalandos. Igen, azt láttuk, hogy... Amikor a lebólintasz teljesen az elejére, akkor nagyon kikönnyül néha a feneke. Ugye itt is ez volt, meg ott. És akkor ugye csak az a megoldás, ha visszalépsz egy ilyen félgázra, mert minden másnál ugyanúgy folytatja ezt a túlcsúszást, és visszalépsz, ugye akkor elmozdul az egyensúly, és
és onnantól már lehet, csak akkor meg ilyen csúszkálással valahogy kiigazítod. Úgyhogy az az egyetlen furcsa, ez icipicit lehetne keményebb az eleje, vagy nem tudom, mert nagyon lebillen az elejére. Vagy lehet, hogy túl nagy ugye a tömeg hátul, most nem tudom milyen a súlyeloszlása. Szerintem érezhető, hogy jobb, mint a András-féle, főleg ez, hogy tényleg az olyan nagyon darabos volt itt azért ezzel, hogy belekorrigálsz gázzal. Akkor ugyanazt mondom, amit kívülről látok, hogy, igen, hogy az nem lehetett tudni, hogy most meghúzza meg hátulja eleje. Hát én annyiban 5%-kal mellette mentem, mint Csabi, tehát nekem többet hajtott elől, egy 5%-kal. Nem biztos, hogy ez volt a gyors, csak azt éreztem, hogy itt talán még szebben ki tudott gyorsítani, de ott azt ugye elrontottam. Igazániból Csabi nyert egy 8 vagy 9 tizeddel, tehát hogy jobb lett az idő. Én egy picit azt láttam kívülről, hogy sokszor volt úgy, hogy túl becsúsztál a kanyarokba valószínűleg. Igen. Az elejében nem tudtam már annyira pontosan menni. Utána meg jött néha, hogy megindult a hátulja. Ugye szerintem ez volt a nagy hiba, ami sok tized volt. Igen. Amit itt csináltam előttetek. De szerintem sokkal kiszámíthatóbb, és nekem az már örömtelibb, mert ha ebbe az irányba mennek tovább, akkor egy idő után egy tök jó vezethető autó lesz a nagy teljesítmény ellenére is. Tökéletesen jó zárszó. Köszönjük nektek, hogy itt voltatok ma velünk, jövő héten találkozunk. Addig Insta, Facebook, YouTube. Sziasztok! Az AC Schnitzeres i8-al minden adatot Csabi birtokol, de ebben van pár meglepetés. A maximális gyorsulást nem a rajtban éri el az autó, ahol csak 0,6 G-vel gyorsul, hanem a sikán után, ahol már mérünk 0,88 G-t is. Az 1,32 G-s maximális oldalgyorsulás Csabi első körében a második kanyarban tudjuk megmérni. Az egyenes végén 128 km/h-val megy az autó, ami 3,5 km/h-val több, mint amit korábban a sima i8-al tudtunk. Mindkét pilótánk 120 körül fordul el a második kör elején, ami egyébként megszokott a sportautók körében. A Teslával Csabi rajtól jobban és 0,87 G-s gyorsulást produkálva 2,373 ezred másodperc alatt már el is éri a 60-at, ami érdekesség, hogy a korábbi Model 3 Performance-szal szintén Csabi ezt azért minimálisan gyorsabban sikerült megcsinálja, méghozzá 2,012 ezred másodperc alatt. Jani egyedül a maximális oldalgyorsulásban jobb, mint Csabi, mivel a második kör elején 1,67 G-vel fordul el, ami igen jó eredménynek számít. Az egyenes végén a maximális sebességünk szintén magasabb, mint a korábbi Performance esetében, most 134,35 km/h, korábban ez csak 131,9 volt. Mindkét pilótánk egyébként 100 km/h felett lépi át a célegyenest. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.